A műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Jöhet egy finom kakaós kikapcsolódás? Engedj a pöttyös kakaó krémes csábításának. Kávéval minden jobb. Itt az új pöttyös kakaó macchiato. Egy pötty kávéval. Az izzadás és a kosz a mindennapok része, de nem kell, hogy ez a bőrödön is meglátszódjon. Új Gillette Mach 3 csárkol a Mach 3 legvékonyabb pengéivel, a sima és tiszta arcbőrért minden nap. Mutasd a legjobb arcodat a Gillette-tel. Most nagyobb és gazdaságosabb kiszerelésben. Hello! Ereszkedjünk le a Möbelix szuper árcsökkentő laborjába, ahol egyszerűen lenyomjuk a magas árakat. Most 20% kedvezményt adunk szinte minden lámpára és textilre. Sarokgarnitúra ágyfunkcióval 140 000 forint. Tolóajtószekrény 69.990 forint. Naturtex Biome Memória párna 5500 forint. Möbelix. A jó ár fix. Nyilván látta a káoszt az utcákon. Mit tenne, ha ön kapna megbízást erre a védelmi műveletre? Garantálom a fényes sikert. Felvettem Franciaország koronáját a sárból, és a saját fejemre helyezem. Tűzzel fogok győzni. Napóleon. A mozikban. Engedi, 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 engedi. Boldog születésnap alapításának fél évszázados jubileumát ünnepelte a Kurucvitézek Nyugállományú Egyesület. Csábít a szakképzés, Mártonnapi vacsorát szerveztek, főszerepben a szakács és cukrász tanulók. Lámpás felvonulás, hagyományőrző programba várta a gyermekeket és szüleiket a Bóbita óvoda. Figyelem, közérdekű, lakossági fórumot tartanak a Kopolyai útra tervezett ivóvízhálózat bővítésről.